Sziasztok! Megnézzük, hogy mi az, amit a személy, akire gondoltok, az éppen nem mond el nektek, mi az, amit elhallgat, vagy azért, mert nem akar megbántani benneteket, vagy azért, mert ő maga sem tud róla, hogy erről hallgat, hogy érdekelne benneteket, szóval bármi oka lehet, de a lényeg az, hogy nem beszél róla, és nem mondja el nektek. Ezt nézzük most meg, ahogy eddig is szoktam, 3 különböző kártyából nézem. Ez a 2 taró, és 3 lapot kérek belőlük, és a harmadik lap, vagy a harmadik kártya, abból is 3 lapot kérek. És az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, ami egy szöveges üzenetet tartalmaz, és arról beszél majd, amit tulajdonképpen elmondana, ha lehetősége lenne rá, vagy eszébe jutna, hogy arról beszélni kéne, vagy egyáltalán, hogyha közlékeny kedvében volna. Úgyhogy hozzá is kezdünk, és lássuk, hogy mit nem mond el ez a személy, akire gondoltok, miről nem beszél nektek, mit nem mond el. 3 kérek, mit nem mond el. Ez volt az első pakliból a 3 kártya. A másodikból mit nem mond el, ismét ez a kérdés, hogy mi az, amiről nem beszél, mit nem mond el ez a személy. És a harmadik pedig ugye az, amiről tulajdonképpen beszélne, megosztaná igazából veletek, csak valamiért mégsem teszi. Na, megnézzük, hogy mi az, amit mégis elmondana. Mi az, amit mégis tudatna veletek. Ezt nézzük meg. És ahogy látjátok, meg is van 3x3 kártya, és megnézzük, az elsőből kijött a nap, a kardok lovagja és a kályhák 8-asa, a másodikból a botok 10-ese, a botok 8-asa és az érmék ásza, és a 3 szöveges lap, azt majd ugye a végén szoktam megnézni. Hát általában nagyon is passzol a felső 2 sorhoz. Itt most ami nekem szemet szúr, illetve kilóg a sorból, itt középen ez a botok 8-asa. Lehetséges, hogy azért van így itt, mert hogy utána meg az érmék ásza van, tehát hogy van most egy helyzet eddig, és valami beindul. Tehát hogy most nekem egészen erről beszélnek ezek a lapok, és főleg így, hogy a botok 8-asa középen, az nem csak a kommunikáció megindulását jelenti, mert azt is jelenti, hanem valaminek a begyorsulását, beindulását, egy stagnáló állapotnak az elkezdését. Ráadásul, mivel az érmék ásza követi, ezért én azt gondolom, hogy ez egy teljesen új időszaknak a kezdetét mutatja, és ez olyan váratlanul fog történni nektek is, meg lehet, hogy az ő életében is. Tehát, hogy van egy unalmas, szokványos mindennapok, jár az ember dolgozni, megy reggel álmosan a munkahelyére, aztán délután örül, ha már végez, és akkor rohan tovább, teszi a dolgát, ma is azt, meg tegnap is, meg holnap is, és akkor egyszer csak bam, jön a botok 8-as, és mindent így felekestől felfordít. És nem a toronylapja jött ki. És ez nagyon fontos, mert tulajdonképpen a toronylapjával is azt érjük meg, hogy bam, de ott valami olyan dolog történik, amitől hát az életkedvünk is el tud menni, de a botok 8-asával nem. Itt ebben az esetben valami váratlan, de végül is mégis pozitív felhanggal, pozitív következménnyel járó esemény történik, annál is inkább, mert hogy ráadásul itt az érmék ásza jelenik meg, tehát egy teljesen új világ, egy új élet, egy új életszakasz
veszi utána kezdetét. Na de nézzük akkor, hogy itt miért van itt az elején a nap, aztán a többi utána következő kártyalap, az pedig hát mondjuk így, hogy siralmas. Mert hogy a nap az azt jelenteni, hogy wow, minden csodás, minden szuper, minden jó, és elképzelhető, hogy ez a személy tulajdonképpen ő úgy is éli meg. Ahogy az előbb is mondtam, hogy derült égből villámcsapásként jön például a toronyállapot, de ez is majd úgy fog történni, ez a botok 8-as állapot is, hogy ilyen megyünk, tesszük a dolgunkat, és egyszer csak beindulnak a környezetünkben, vagy az életünkben a dolgok. És lehet, hogy ez egy éppen olyan pillanatban történik, amikor hát azt hisszük, hogy tulajdonképpen egészen jól el vagyunk, vagy ő azt hiszi, hogy tulajdonképpen egész jó élete van, tulajdonképpen egészen jól el van, hát olyan langyos vízben, mert ugye a naplapja az ugye alapvetően egy nagyon szuper jó élethelyzetet mutat, de mivel utána kellemetlen lapok következnek, ezért gondolom én, hogy ez egy ilyen langyos víz állapotot jelent, amikor megelégszik azzal, ami van, és megpróbálja benne abból kihozni a legjobbat, abban megélni azt, ami megélhető benne. És ez az ő megélése szerint, meg gondolatai szerint, az tulajdonképpen felér egy naplapjával, még lehet, hogy te vagy én úgy gondolnánk, hogy hát azért ez azért nem naplapjának megfelelő örömteli élet, de ő képes magával elhitetni, mert hogy ennyi jut neki és kész. És akkor, ha belegondolunk, azért nagyon sokszor vagyunk ilyen, hát megalkuvónak mondanám, de nem a negatív értelemben, hanem az a fajta állapot, amikor megelégszünk azzal, ami van, és megpróbáljunk annak örülni, ami van, és nem a hiányra fókuszálunk. Na, körülbelül ezt az állapotot jelzi itt most nekem a naplapja, mert utána következik a kardok lovagja. És a kardok lovagja is egy hirtelenséget, egy gyorsaságot mutat, ami azt is jelenti, ellentétben a botok 8-asával, hogy itt valaki, egy másik személy szembesíti őt a valósággal. Tehát, mint ahogy az előbb mondtam, hogy ő megpróbálja kihozni az életéből ez elfogadhatóan jót, amit abból a helyzetből kihoz, és megpróbálja úgy élni, hogy jó, ez így én nekem, és akkor egyszer csak bevágtat valaki az ő kis magánszférájába, az ő személyes életterébe, és így az arcába dobja az igazságot, az arcába dobja a valóságot, és mire ő fölocsúdna, hogy mi történik itt, és akkor hova lett az én napom, addigra ez a lovag el is ment. Tehát, hogy így magára is hagyja. És ott áll egyedül, és akkor nézi, hogy akkor most mi van, mert hogy a kelyhek 8-asa meg azt mutatja, hogy ebben a kártyában, hogy így a vaksötétben tapogatózik, és nem is érti, hogy most akkor kinek és mi baja van én velem. Tehát ez most személy vagyis hogy a személy arról nem beszél, hogy ő neki egy olyan élethelyzet adódott, vagy adódik pillanatnyilag, vagy már éppen tegnap, vagy holnap fog történni. Ez az idő egy kicsit elcsúszik, de bármelyik, tehát mostanában történik vele ez az egész, hogy éli a kis életét, így az arcába dobnak valamit, és ő ott áll, és azt sem tudja, hogy akkor ez most mi volt. Mert mire fölocsúdott belőle, hogy itt történt valami,
addigra már nincs is ott, nincs is akitől kérdezzen. Nem azt mondom, hogy eltűnik az a személy, csak egyszerűen lehet, hogy amikor kimondja azokat a szavakat neki, amit így az arcába vág, vagy amivel őt hát így megsebzi, utána meg egyszerűen már megfordul, és akkor hiába kérdezné, hogy akkor ez mi volt, akkor utána már csak egy ilyen választ mond, hogy tudod te azt jól, tudnod kellene, hogy miről beszéltem, én nem fogom még egyszer elmondani. Szóval, hogy ezt így lehet érteni, hogyha egy olyan személy jelent a kardok lovagja, aki el is tűnt, tehát, hogy, és mégis ott él mellette. Tehát ezt ilyen jövőmenőnek kell érteni, hogy hirtelen felindulásból, vagy előre megfontoltan, de az a lényeg, hogy egy rövid ideig tartó, őszinte megnyilvánulást követően ő hátat fordít ennek az egésznek, és onnantól kezdve már nem akar ezzel foglalkozni, miközben ez a személy, akire te gondolsz, az meg ott áll értetlenül, és nem tudja, hogy most mi van. És csak azt tudja, hogy őt megsebezték, hogy ő neki most itt valami olyat mondtak, amitől ő neki hátra kell hagyni azokat az érzéseket, amit itt lehet, hogy csak látszólag, de ő megélt, és azt sem tudja, hogy miért. És ez nagyon-nagyon leterheli őt, ez nagyon megviseli ez az esemény, ez a történés, és ha így történik, akkor teljesen természetes, hogy erről nem tud nektek beszélni, hiszen ő maga sem tudja azt, hogy mi történik vele, csak azt tudja, hogy valami őrült nagy súlyt raktak rá, vagy őrült nagy terhet pakoltak rá, amivel ő nem tud mit kezdeni. Egyelőre csak viszi, egyelőre csak próbál állva maradni, mert még ahhoz sem biztos, hogy van ereje, hogy megszólaljon, nem hogy magyarázkodjon. Mert én itt úgy érzem, hogy ő neki egy olyan pillanatát látjuk, amikor ő meglátja saját magát a másik ember szemével. És ez nagyon fájdalmas tud lenni, amikor ráébredünk arra, hogy látnak minket a másik személy, hogy lát bennünket. És ez mindenkivel megtörténik. Van, akinél kevésbé fájdalmas, van, akinél nagyon. Például én most találkoztam egy olyannal, hogy évtizedeken keresztül késleltetve volt az én életemben például annak a megértése, hogy mi történik velem. Tehát amit itt most ő, például azért mondom el, mert pontosan így volt, amikor én egyszer csak megértettem, hogy mit mondanak mások, megértettem az életemnek bizonyos dolgait, mert előtte úgymond le volt zárva előlem, hogy ne értsem meg, mert akkor az megállásra késztetett volna, mint ahogy őt is itt, tehát hogy itt éppen csak botortkálni van ereje, hátra akar hagyni mindent, és menekülni ebből a helyzetből, és bizony van ilyen, amikor ilyet csinálnak velünk az égiek, hogy ne értsük meg, hogy mi történik bizonyos ideig. És például ezt így az asztrológia tanulás és annak a felismerések, amit az ad nekem, annak révén jövök rá, hogy ezek például ott vannak a képletben, és gondolkodtam már régóta rajta, hogy annak milyen háttér dolga lehet, és most találtam, vagy hát nem is találtam, most jött szembe velem egy olyan információ, amiből ezt megértettem, hogy ezért nem értettem meg korábban. Ugye nagyon sok mindenkivel beszélgetek egyénibe, hogy mondja, hogy de hát miért nem jöttem rá előbb, hogy miért nem tudtam én ezt előbb, mert nem tudhattuk. Az a helyzet, hogy több ilyen késleltető lehetőség is van, mutatja is az asztrológiai képletünk,
és mindenkinek más miatt van ez, hogy miért késleltetik. Van, akinek azért, mert annyira megrogyna attól, amit lát, ha ideje korán tudná meg, hogy akkor azt nem bírná el, azt a terhet, úgy, mint itt ő, hogy ő is csak annyit bír, hogy viszi tovább a terhet, amit ő tehernek élt eddig is, és ezután meg még nehezebbnek, és nem bír meg se szólalni, de viszi tovább. Van, aki meg összerogyna, és abban a pillanatban fel is adná akár az életet is. Tehát ezért vannak ilyen késleltetők berakva az életünkbe, és nála is valami ilyesmi lehet, ilyen pillanat lehet, mint amikor én is rájöttem, hogy olyanokra, amit korábban nem értettem, hogy ez miért történt velem, miért az volt, miért úgy volt, és ez a kardoklovagja most pont azért jött ilyen hirtelen és gyorsan, hogy most van ő abban a lelkiállapotban, amikor ezt ő meglátja. Tehát nyílik egy rés az életünkben, vagy elérünk egy olyan rezgésszintet, egy tudatszintet, amikor megértjük azt, amit eddig nem. És ő most egy ilyen állapotba jutott, és ez olyan hirtelen történik velem, ugye itt ez is a hirtelenséget jelenti, a kardok lovagja, a botok 8-as is a hirtelenséget jelenti, mind a kettő egy információról, egy kommunikációról beszél, és még az egyiknél egy konkrét személyt jelent, itt a kardok lovagja, aki nem egy kedves szándékkal jövő egyén. A botok 8-asánál viszont általában véve mondja azt az energia, hogy itt általában véve érti meg, hogy mi történik. Tehát, hogy itt lehet, hogy itt a kardok lovagjával csalódást él meg ezzel a személlyel szemben, aki kinyitja a szemét, és akkor így rádöbben, hogy és ezt ő meg, hogy hát én ezt miért nem láttam eddig, vagy miért nem tudtam, hogy ő így gondolkodik rólam, vagy hol voltam én eddig, és mire ezt úgy igazából felocsúdik és megkérdezni, addigra már nincs ott. És miután meg ott van, akkor meg már lekésett róla, mert nem fog válaszolni. Hát, és akkor utána kerül ebbe a tehát hogy el vagyok tévedve a sötétségben, és nem találom az utat, csak viszem tovább a terhet. Na hát egy ilyen állapotban van ő, mint amikor kirángatják az embert az ágyából, amikor éppen olyan édesdeden alszik. Na hát ez körülbelül olyan érzés lehet, csak mondjuk megszázszorozva. De, mint ahogy mondtam az előbb, hogy a botok 8-asával sokkal jobb, hogy úgy mutatják a lapok, mint a toronnyal mutatnak, mert ez egy pozitívumot jelent, bármennyire is nem úgy tűnik ezek alapján, hogy ez egy pozitív dolog, mégis a végeredmény majd valamikor az egy új életszakasz, egy új dolog megtapasztalása lesz, ami hosszú távra szól, és amit mondjuk így, hogy az égiek ajándékként adnak cserébe ezért a megrázkodtatásért, amit itt ő megtapasztal. És valahogy nekem is hasonlóan volt, és azért is jutott eszembe valószínűleg ez a megtapasztalásom, megélésem, mert hasonló volt, hogy ami után erre rájöttem, akkor utána egy új életszakasz indult el, és tényleg más minőségű, egy sokkal kellemesebb, amikor már nem csak úgy belehazudok magamnak a szemébe, hogy jaj, jó az élet, jó, hanem itt valóban egy ilyen más minőségű és jobb élet indul el, tényleg más. Nem azt jelenti, hogy olyan, mint volt, és elsőre nem feltétlenül jelenti azt, hogy nem kell lemondani néhány dologról. Szóval neki is egy ilyen időszak lehet, de hosszú távon mégis ez egy nagyon
jó lehet, és a hosszú táv az azt jelenti, hogy évekre, évtizedekre, akár élete végéig egy új szakasz tud elindulni. Na, akkor megnézzük itt ezt a következőket, tehát hogy mi az, amit mégis elmondana. És az elsőnél megnézzük, azt mondja, hogy illúzióban éltem. Ez az első. Ezzel nem is magyarázok semmit, mert ugye a naplapjával azt magyaráztam el pont. És a másodikkal pedig az, hogy a vágy tart itt engemet, annak a vágya, hogy visszakapja ezt a korábbi illúzióját, viszont valahol a háttérben ő tudja azt, hogy bíznia kell abban, hogy az univerzumnak megvan a terve arra, hogy mi és miért úgy történik, ahogyan, mert különben ugye tényleg belezuhanna az ember a sötétségbe, és nem tudná, tehát hogy azt hiszem, hogy ez valahogy passzol ahhoz, amit én eddig elmondtam, hogy mit mondaná el neked, mert valóban ő is erről beszél, hogy egy illúzióba esett, egy illúzióban volt, és tulajdonképpen becsapásnak éli meg azt, ahol most van, vagy amiért ott van, de végeredményben úgy éli, hogy a Jóistennek terve van vele, csak mi még nem tudjuk. És amikor ilyen nehéz szituációkban vagyunk, akkor mindig ez nekem legalábbis segít, hogy ha arra gondolok, hogy a Jóistennek terve van még velem, csak nem tudom, hogy mi az, úgyhogy csak várjak és bízzak, és ha ilyen nehézségeket kell megélnem, akkor biztos, hogy mint ahogy itt is mondtam, biztos, hogy a jutalom is jönni fog valamikor. És akkor itt az a lényeg, hogy valamikor, és ne akarjuk, hogy holnap, meg most rögtön, mert akkor biztos, hogy sokkal nehezebb lesz a megélés, neki is, meg nekünk is. És remélem, hogy ez megint egy olyan kirakás volt, ami segít nektek abban, hogy a saját életeteket jobban megértsétek, őt jobban megértsétek, hogy mit csinál, és mi történik vele, és bízom abban, hogy ez így majd jó lesz. És köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek, és most még néhány napig lehetőség van arra, hogy kérjetek egyéni kirakást tőlem, vagy gyertek egyéni konzultációra, ahol a saját nehézségeitekről is tudunk beszélni. Annál is inkább, mert elindulnak a retrográd időszakok, amikor a hátráló mozgást végző bolygók arra ösztökélnek bennünket, hogy na akkor tessék átvizsgálni magunkat, és olyan szituációkat hoznak az életünkbe, ezek az energiák, hogy kénytelenek vagyunk szembenézni. Lásd, neki is, amit mondtam itt, hogy ő neki is egy rés nyílik, amikor belovagol ez a kardoklovagja, elmondja a maga kis mondókáját, aztán ellovagol, és ott hagyja az egész teherrel, és ha nincs, akivel ezt megbeszélje az ember, vagy nem tudja magában, hogy mit csináljon, én ebben biztosan tudok segíteni nektek, úgyhogy ezért várlak benneteket egyénire, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget is, ahogyan ugye a személyes élő beszélgetéses alkalmakra is, ami most lesz szombaton, még oda is lehet jelentkezni, úgyhogy mindannyiótoknak köszönöm a lájkot, a kommenteket, a feliratkozást, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!